Itt vagyunk Komáromba, a Dunaparton, Odettel, és itt most fog egy nagy fellépést adni. Léptél már fel ennél különlegesebb helyszínen, mint egy erődbe? Először is üdvözlök mindenkit, és nagy szeretettel várok mindenkit a koncertre. Még soha nem léptem fel egy erődben, úgyhogy ez az első alkalom. Hattyúnak is öltöztem hozzá, úgyhogy kíváncsi vagyok, milyen lesz. És mit vársz tőle egyébként? Vannak konkrét elvárásaid, vagy egyszerűen csak megnézed, hogy mi lesz itt a helyzet? Az az igazság, hogy én sose vagyok ilyen számító, vagy hogy mi fog éppen történni, ezt nem szoktam általában nagyon megtervezni. Ahogy éppen a környezet adja, illetve a közönség, hogy érzi magát a fellépésen, meg természetesen én, az mindig így alakul, vagy mindig lesz valahogy. Úgyhogy nem tudom, mindig a helyzet adja meglepetést, én csak sodródom az árral. Fellépések előtt van valami különleges rituáléd, amit mindig megcsinálsz, vagy esetleg fellépés után, vagy nem vagy babonás ilyen téren? Ezt már annyian sokan kérdezték, hogy mindig azt válaszoltam, hogy semmilyen nem nincsen. Tehát én nem vagyok ez a ráparázós, vagy ilyen nagyon szorongós típus fellépések előtt. Nekem ez egy ilyen, nem tudom elmondani, hogy én nekem milyen érzés mondjuk a színpadon lenni, vagy előtte való dolgok. De nincs ilyen különleges rituálé, hanem ez annyira természetes, meg annyira alapvető jó, hogy így igazából nem tudnék semmilyen különleges dolgot. Mindig készülök ruhával, vagy mindig készülök valamilyen olyan különleges kiegészítővel, vagy bármivel, amit én nagyon szeretek. Ugyanis én divattervezőnek tanultam, és én nekem ez ilyen kötelező soálem, hogy mindig legyen egy magyar divattervezőtől ruhám. Például ez talán rituálénak mondható, de nem hiszem, hogy az. És a karrieredhez szerinted milyen pluszt adott az, hogy a dalba felléptél annak idején? Én nem tudom neked megmondani, hogy milyen pluszt adott. Természetesen egy csomó ember megismerte ezt a Ne engedj el című dalomat, de én nem feltétlenül érzem mondjuk azt, hogy így sokkal több lett a közönségem, vagy így. Tehát így nem feltétlenül volt ennek olyan szinten foganatja, hogy ez így őrültem, meg tudjam mondani a különbséget. Tehát természetesen megismerték azt a dalt, meg is szerettek szerintem jó páran, de nem. Nem éreztem saját magamban, vagy a munkáimban ennek ilyen bármilyen hatását. Milyen érzés egy szép lányként egyedül állni a színpadon? Nincsenek olyan megnyilvánulások, ami nem pont az énekesi fellépésed, hanem a külsődet firtatja? Vannak, nem mondom, tehát nem tartok semmilyen beszólástól, vagy éppen az én női mi voltamra való reagálástól, tehát akinek inge magára veszi, akinek még nem inge nem veszi magára. Én, hogyha valaki azért jön, mert tetszem neki, az nagyon kedves dolog, de én azt érzem, hogy én ennél többet érzek abban, amit csinálok. Természetesen nekem fontosak azok a dolgok, amikről éneklek, amikről a szövegek szólnak, vagy aki éppen én vagyok, tehát az, hogy most én egy női testben állok itt előtted, az éppen egy teljesen véletlen műve. És mit tervezel még a nyára? Merre mész fesztiválozni, és milyen voltak az eddigi fellépéseid a nyáron? Mennyire fárasztó ez? Hát ez a nyári időszak természetesen minden zenész életében elég sűrű, de én ezt szeretem a legjobban az évben. Én nem fáradok el, én nagyon jól érzem magam, meg úszom ebben az egész dologban, úgyhogy a fesztivál szezon az én karácsonyi, nem tudom, ünnepem, tehát én nagyon-nagyon jól érzem magam, és nem fáradok el. Utána majd ráérünk pihenni egy hetet, vagy pár napot, de vannak egyébként pár napok itt a nyáron is, amikor így el lehet menni a Balatonra, vagy csak egyáltalán a barátaimmal lenni így pár napot, úgyhogy én így nagyon élvezem ezt a nyarat. Meg tudsz nevezni egy olyan fellépést, ami valami miatt nagyon különleges volt? Minden fellépésem különleges. Én legalábbis számomra az, de például az idei Volt Fesztivált idén is nagyon-nagyon imádtam. Én tudni kell, hogy nekem ez a kedvenc fesztiválom valamiért. Nem tudom megmondani egyébként miért. Lehet, hogy a közönség eleve egy ilyen szuper dolog, ami éppen... Várjál, így, oké. Okay. Szóval igen, eleve egy olyan közönség gyűlik ott össze, vagy én nem is tudom, az atmoszféra, mert nagyon jó helyen van, jók a fellépők, meg
meg minden, az egész helyzet egy ilyen csodálatos, és idén megpróbáltam volt fesztiválon is stage divingolni, és háromszor ugrottam neki, ami őrületesen nagy ováció volt, meg nagy élmény nekem, úgyhogy hát igen, én talán most ezt emelném ki, de a Fishing on Orphan is csodálatos volt a közönség, meg minden, úgyhogy meg még mennyi minden lesz augusztusban is, meg még ebben a hónapban, úgyhogy alig várok mindent, meg én tényleg mindent úgy élek meg, hogy ez egy nagyon, nagyon különleges. Hát nézzünk körbe, ez is elég különleges éppen a naplemente velem szemben, úgyhogy nagyon jó. Nagyon szépen köszönjük. És te most így különben milyen zenei stílusba tennéd be magadat, vagy abszolút nem érzed magad ilyen skatulyák között ebben a témában? Hát én az az igazság, hogy soha nem éreztem a zenével kapcsolatban kategóriákat, meg ilyen skatulyákat, hogy ki éppen, meg mi éppen, hogy mit csinál. Én azt csinálom, amit szeretek, és azt is szeretném csinálni, amit szeretek. Azzal tudok azonosulni, azzal értek egyet, úgyhogy, és az lesz őszinte, ami szerintem a legfontosabb egy előadónak és egy zenésznek vagy egy zenekarnak, úgyhogy én igyekszem ezen az úton előre menni. A jövőben tervezel valami olyan attrakciót, vagy egy zenét, ahol egy másik ismertebb művésszel próbálsz egy közös zenét csinálni, vagy maradsz így szólóban? Hát az az igazság, hogy én rám azért nagyjából az a jellemző, ugye én úgy kezdtem a pályámat, hogy Odette and the Go-Girls néven, Takács Eszterrel és Vargas Zsuzsával, ez egy ilyen, végülis egy ilyen csaj grup volt, de mivel Odette and the Go-Girls, tehát tulajdonképpen én voltam az egésznek a magja, csak nem szerettem volna egyedül elkezdeni ezt 19-8 évesen ezt a szakmát, mert nem éreztem magamat éppen túl éretnek hozzá, éretnek egyáltalán. És akkor telt múlt az idő, és akkor lettem Odette, és egyenlőre én azt érzem, hogy szólóban meg egyedül kell ezt csinálnom, vagy nem is kell, vagy nem szükséges, meg nem nehéz ezt így megfogalmazni, de én szeretném az utamat így egyedül járni. Persze mindenkit nagyon szeretek, meg kedvelek a magyar könnyű zenei életet, nem erről van szó, csak így azt érzem, hogy ez az önállóság, ez hosszú távon nagyon jól működik. Egyrészt nálam, meg szerintem így mindenkinél, aki ezt így bevállalja, hogy ez mindenkinek egy elég önálló útnak kell lennie ahhoz, hogy így tényleg kiteljesedjen. Természetesen rengeteg emberrel dolgozom együtt közben, zeneszerzőkkel, szövegírókkal, sőt vannak emberek, akik így mindenfelől producerekkel segítenek, de az más, amikor az ember a színpadon van egyedül, az egy egészen más állapot, úgyhogy egyelőre nem tervezek semmit. Van példaképed, akit kifejezetten példaképednek hívnál? Példakép? Ez egy nagyon fura dolog, mert így nem hiszem, hogy ilyen példaképek tükrében élnék, vagy én tisztelem más embernek a munkáit, meg másoknak a munkáit. Van is jó pár, akire így felnézek, meg nagyon-nagyon szeretem, amit csinál, de véletlenül sem azt érzem, hogy olyan ne szeretnék válni, tehát, hogy ebben is így a saját fejem után mennék, bármennyire is makas dolog, de hogy igazából így vannak dolgok, amik tetszenek, és azokat próbálom a sajátommá formálni, és próbálok én magam lenni benne, tehát nincs példaképem. Nagyon szépen köszönjük a válaszokat, és további sok sikert! Köszönöm szépen én is, és sziasztok! Sziasztok, Odette vagyok! Kövessétek a HK médiát!